Ö, hello, sziasztok! Én Virali vagyok, és ebben a videóban ö, nincs mit hozzátűznöm. Ha valaki el tudta olvasni a bejegyzést, ha egyetlen valaki nézi is a bejegyzéseket, de nem hinném, akkor az már láthatta, hogy cancelezni fogunk. És jaj, goofy háttérkép, imádom. És meg fogunk nézni több ezer játékot konkrétan. Játszottam már ezelőtt vele, viszont nem mindegyikkel. Bejelöltem magamnak, hogy melyikkel játszottam ezelőtt. Ezek a legfánabbak. Nekem az ending gémek nagyon bejönnek. Szóval még ending gémet fogunk nézni először is. Ja, van olyan Your Place, akkor meg tovább pörgettem. Hát ja. Hát akkor nézzük. Ending. Ending game. Na nézzük. Normal ending. Ja, jó. Good ending. Bad ending. Ezek ilyen. Várjál. Aha, space ending. Space ending. Oh. Nem, alien ending. Oké, ilyet még nem láttam. Drag red. Mi van? Jézus, ilyet se láttam még. Ha! Fly ending. Mi van, ha őt flyolom? Ending. Gratulálok. Mi van, ha csak akkor is. Mi van, ha az ellenkező irányba? Aha. What? Backrooms ending? Na jó. Mi van, ha őt? Normal ending. Mi? Ne? Mi van, ha téged? Hát ugyanúgy. Nem lett semmi. Az ott mi az? Nem mindegy. Az ott mi? Az mi volt? Normál, még mindig. De ott van valami. Mi van, ha belemegyek az összes napba? Nem tudom. Most próbálok belemenni az összes napba. Figyeld meg. De ott volt valami. Nem tudok belemenni. Ja, egyébként meg lehetetlen, hogy belemenjél az összesbe. Konkrétan lehetetlen. Fia, akkor az semmi. Az endingek. Old friend. What? Neki kell húzni? Valamelyiket? Yes! Old friend. Old friend. Oké. Mi van, ha a kéket húzom neki? Várjál most ezt gyorsan. Nem lehet. Próbálom gyorsan. Nem. Ekkor is csak normál endinget kapok. Valamire rákattintok. Csak ennyi? Várj, endings.
Space, Backrooms, Normal, Good, Bad, Alien, Old Friend, Ja, csak ezek vannak. Akkor ezt már kijátszottuk, gratulálok. Oké. Ez az ending game. Bad ending, jó. Go away. Semmi? Akkor space ending, grat. Ja, hogy ő volt. De ez egy igen rossz minőségű, várjál. Mi ez a Dog Day? Istenem. Ez mi? Good ending. Aha, és nem jön vissza. Oké. Hát akkor mégiscsak ezzel kell betelnünk. Mi a szar? Ez mi? Ez mi volt? Várjál le. Ott mutat valamit. Love ending. What? Tehát mutat egy lefelé nyilat. Istenem. Mi? De ez mi? Na jó. Error ending. Ó, hogy ez ilyen? Oké. Good ending. Oké. Aha, mind a kettővel ezt csinálja. Hát akkor... De én nem tudom ezt kipegy... Na azért. Hát jó, az szar. Lássunk egy másikat. Endings. Ez itt például. Hello there. Oké, nem érdekel. What? De bro. Good ending. Unlucky ending. Oké. Lucky ending. Space ending. Ott mi az? Az mi? Blurry ending. Azt a... Bro. Space ending 2. Gratulálok. De miért nem tudja? Na jó, good ending, bad ending, lucky, unlucky, confused. Ó, szerintem megvan. Confused, megvan. Oké. Endings. Confused, space 2, blurry. Hideout. Miért lépek ki minden egyes alkalommal? De bro... Confused. Mert nem tudom megfogni akkor, amikor leesik. Többi nem működik. Na jó. Top, new, hot.
No food ending. Space. Na jó. Eddig az endingekből, mondjuk legyen legyen egy horror. Én azt mondom. Legyen egy horror. Bro. Horror. Playlist. Horror. Oké. Loading. What was that? Hát ez szarúj. Ezt így. Hát így meg nem fogjátok látni, mert ez fordítva van. Fordítsátok el a kamerát, légy szíves. Basic. Night basic. Survive until 6 AM. Ja, jó. Flip your phone to play again. Oké, akkor nem kell lefordítani a kamerát. Ez a maszk. Oké, itt maszkozunk. Mi ez? Door. Ezt nyomva kell tartani. Ne. Ne, légy szíves. Ne, ezzel meggyűlik a bajom. Dorba. Hogy itt fogyik. Oké. Nem fogom használni. Ott láttam valamit, igen. Jó, mindegy, legalább újra kezdjük. De ezt most végig akarom játszani. Ez tűz. Ez nagyon jó. Basic Night. Várjál, tutorial. Ja, ez csak izé. Mi ez? Nem mindegy. Várjál, az egy lyuk a falon? Fogalmam nincsen. Félek. Vagy nem lenne egyszerű, hogyha... Minden egyes alkalom, amikor lenyomom, legalább egy 10 másodpercre, akkor 0,2% fogyaszt. Ezt jó tudni egyébként. Nem fogok matekozni fölöslegesen. Mi az? Ja, az ventilátor. Bro. Mit csináljak vele? Mit csináljak vele? Húzzam fel a maszkot? Foxyval ez nem működik, nem? Nem? Oké. Ilyenkor maszkot kell felhúzni? Fogalmam nincsen. Exposure. Az mi? Nem érdekel. Akkor ez ilyen random, vagy tök mindegy, hogy hol megy be? Mert akkor itt fogok várni. De akkor mind a kettőt nézem. Gyerünk, gyertek. Így falmazkod. Akkor megy el. Foxyval nem így megy, nem? Foxyval máshogy megy. Nem tudom. Ja, akkor jó, csak meg akartam nézni. Na, gyerünk, gyertek már.
Door Power az még 100%-on van, gyertek rám. Várjál, vent. A ventekből is jött, és ez két oldal. Oké. Bro, na jó, nem. Foxy, csika. Bro, mi volt ez? Brother. Ez csak izék. Mi van? Mi ez? És miért van rá 13 000 like? Bro. Ezen miért van 13 000 like? Aha, jó. Ez csak jumpscare szimulátor. Oké. Ez mi? What? Run. For my life or not? For my life. Oké. Egyébként az értesítéseket ne nézzétek, légy szíves. Bro! 1 centiméter, sőt 1 milliméter, 2, választ el. Bro. Gyerünk már. Gyerünk. Erre nem gondolt a készítő, hogy én folyamatosan fogok menni. Mi? Aha. Nem csinál semmit egyébként. Bro. What is hot? Ez mi? Hova mutat? Brother, én ezt nem. Ne, Invisible Maze. Nem? Az Invisible Maze. Igen, ez az volt. Erre megyek. Mi ez? Én arra megyek. Akkor nem. Megyek le. Akkor nem. Megyek fel. Akkor nem. Akkor hova menjek? Menjek középre? Menjek oda catnap után? Hát ez még nem tudom. Gratulálok. Szarság. No exit. Play. Ó ne, ez olyan szarság lesz. Mi? Bro. Brother. Itt miért nem tudok arra menni? Elnézést.
Konkrétan próbálok arrébb menni. Gatya. Jumbos. Jézus. Ez ilyen hipnotizáló játék lesz. Igen, mit csináljak ezzel? Collect 5 gem. Kérlek, legyen egy sarokba. Akkor már is tűz. Vagy fire, nem tudom, hogy mondják. Nincsen sarokba. Lehet, hogy akkor... Aha, akkor spawnolodik, amikor felveszek egy másikat. Aha. Search results 1. Most miért lett ilyen a képernyő? Elnézést. Miért lett ilyen? Valahol van egy kijárat? Sötét sztoria jön egy játéknak? Vagy mi? Aha. Oké. Na mindegy, én itt leállítom a videót, srácok. Köszi szépen, hogy megnéztétek, én Viredli voltam. Ez volt a Castle. Sziasztok!